For English subtitles, press the icon on the player. Sziasztok srácok, itt Hexagon, és a mai napon egy olyat fogunk csinálni, amire rég volt példa. A csatornámon jelenleg a legmegnézettebb videó az egy C# tutoriál, idézőjel, hogy hogyan kell egy lottószámhúzót írni C#-ban, és gondoltam, hogy most megcsinálom rendesen az egészet, azonban most C-ben fogjuk ezt az egészet megírni, és ezt így össze fogjuk hozni. Ennek most az a lényege, hogy ez egy kicsit ilyen fejlettebb dolog lesz, ugyanis lesz benne ellenőrzés, hogy mit hogyan fogunk csinálni. Ilyenek. Jó. Akkor álljunk is neki, elsősorban hozunk létre egy C forráskódot. C. Szóval ezt én most megnyitottam Notepadben, mert nincs kedvem nagyon mással dolgozni, ilyen codeblocks, meg mindenféle fancy hülyeség. No. Csak is kizárólag forráskódot írunk Notepadbe, és command promptból fordítjuk a programot. Hát akkor álljunk is neki. Elsősorban felvesszük a szükséges dolgokat, ugye include stdio.h, felvesszük a standard.io header, felvesszük az std.lib-et is, felvesszük a standard library-ket, ugyanis ha jól emlékszem, erre is szükségünk lesz, hogyha esetleg valaki jobban hozzáértő majd meglátja ezt a videót, szívesen várom a kommenteket, hogy mit hogyan lehetne még javítani. Felvesszük még a matekos header file-t, ugyanis azt hiszem a random generáláshoz szükség van a matekra, vagy a standard libre, erre most nem tudom pontosan, de minden esetre felvesszük, mondjuk így se lesz túl nagy a helyfoglalása, és még felvesszük a time headert is, ugyanis a jelenlegi időt fogjuk használni a véletlen szám generálásnak a seedjének. Jó, és felveszünk még valamit, ami elősegíti azt, hogy ékezetes betűkkel is ki tudjuk azt írni, hogy kihúzott számok. Ugyanis a Windows alapjába véve nem szereti a ékezetes betűket, azonban Linuxon magától működik, szóval ezt nem is értem. Windowson meg kell adni, hogy milyen kódolást használjunk ahhoz, hogy pontosan ki tudjuk írni a kódolást. Ez a Windowsnak az 1250-es kódolását fogjuk használni, azonban a programkódban deklarálnunk kell, hogy ez csak akkor történjen meg, hogyha Windowson vagyunk, mert különben hülyeségek fognak történni. És erre az esetre van nekünk egy ilyenünk, hogy ifdef és underscore win32 csupa nagy betűvel, és ndif. És ebbe beleírom, hogy mit is írok bele, hogyha ez megvan, tehát hogyha Windows 32-n fut a programunk, akkor include és a Windows header file-t vegye bele. Ugyanis így csak akkor vesszük bele a Windows header file-t, vagy akkor próbáljuk bevenni a Windows header file-t, hogyha Windows-on futtatjuk, és így például Linuxon nem lesz erre példa. Jó, akkor kezdjük is a mainünkkel. Nem lesz másik funkciónk, csak a mainbe fogunk írni, és ide is elsőként felvesszük az ifdef-et, ugyanis itt kell megadnunk, hogy milyen kódolást használjunk, és hogyha Windows 32 vagyunk, akkor beállítjuk, hogy set console, na, tudni kéne írni, console cp, és 1250. Pontosan nem tudom, hogy mit jelent a CP. Ennek Stack Overflow-n néztem utána, ugyanis kicsit felkészültem erre a projektre. És ezt mondták, hogy ezt így kell csinálni. És van még egy ilyenünk, hogy set console input
CP, és ez is 1250, és így beállítottuk a Windowsnak az 1250-es kódolását, majd a pontos dolgokat azt valahova fel fogom írni a képernyőre, hogy mi a pontos megnevezése. mdiff, nagyon jó, és akkor itt elkezdjük a logikát felépíteni. Elsősorban csinálunk egy olyan tömböt, amiben majd később felvesszük a kihúzott számokat. A memória megtakarítás érdekében ez a tömb, ez egy előjel nélküli kar-típusú tömb lesz, ugyanis a kar-típus az 8 bitet foglal, és nekünk 0-tól 255-ig bőven megfelelnek a számok, és azért unsigned, tehát hogy előjel nélküli, mert fölösleges eltárolnunk úgy, hogy legyen egy előjeles lehetőség is, ugyanis csak és kizárólag 0, vagy hát 1 és 90 között fogjuk tárolni a számokat, szóval nekünk az unsigned is bőven megfelel. Tehát unsigned kar, és ez lesz a kihúzott számok, és ebben 5 elemet fogunk tárolni. Aztán kicsit konzultáltam egy ismerősömmel, hogy ezt hogyan lehetne effektívvé tenni. Fel fogunk venni egy olyan tömböt, amiben 1 és 90 között fogjuk tárolni a számokat. Tehát ennek a tömbnek, hogyha jól számolom, akkor ugye 89 helyet kell lefoglalni. Ebből fogjuk tárolni a számokat 1 és 90 között, mivel így biztosítjuk azt, hogy ugyanazokat a számokat többször nem lehet kihúzni, ugyanis hogyha egy számot már kihúztunk, akkor futásidőben annak a számnak az indexére nullát fogunk írni, és úgy fogjuk felépíteni az ellenőrző logikánkat, hogyha a véletlen kihúzott indexen nulla szerepel, akkor újra fusson le a véletlen szám kihúzása, és ezzel biztosítjuk azt, hogy egy számot fixen nem fogunk kihúzni újra. Szóval ezt is vegyük fel, ez is előjel nélküli kar típus lesz. És ez lesz a számok nevű tömb, és ebben 89 darab adatot fogunk tárolni. Tudom, hogy ez eléggé ineffektív, illetve lehetne olyat csinálni, hogy dinamikusan növekvő tömbök. Az a baj, hogy nekem a C-tudásom az nem igazán felel meg Szóval én nem tudom, hogy kell azt leprogramozni, hogy dinamikus méretű legyen a tömb. Annak idején tanultam, de sajnos nem ragadt meg. Aki esetleg ért nagyon a C-hez, az nyugodtan írja le kommentben, hogy lehetne ezt megcsinálni, illetve hogyha van kedve, akkor csináljon róla valamilyen dokumentációt, és szívesen megnézem. Nos, akkor most fogjuk felépíteni, vagy feltölteni a számok tömbünket számokkal. Szóval ez úgy fog kinézni, hogy én itt megadok szintén egy unsigned car it, és ez egy lesz jelenleg, és úgy fogjuk, vagy hát ez lehet 0, hogy legyen deklarálva, és akkor a for ciklusban pedig 1-nek fogom beállítani a kezdőértékét. Szóval i egyenlő 1, így kisebb, mint 91, és plusz i. Azért használok olyan inkrementálást, vagy preinkrementálást, azt hiszem ennek a kifejezete, mert utána olvastam, és ez kicsit kevesebb memóriát és futásidőt vesz igénybe, bár mondjuk egy modern számítógépen ez nem érződik, de próbálom minél jobban effektívvé tenni ezt a programot, hogy ne használjon annyira sok memóriát. Remélem így a memória szivárgásokat elkerülöm, de hogyha bármi kommentje van valakinek, aki jobban ért a C-hez, mint én, nyugodtan írjátok le, az építő kritikát mindig is jól fogadtam. Oké, szóval most felépítjük a for ciklusunkat, és ide azt fogjuk csinálni, hogy... Na várjunk csak, mert 89 adatunk lesz. Hát remélem, hogy jól fogjuk csinálni, majd maximum kiírja, hogy túlmentünk az indexen. De a biztonság kedvéért én át fogom írni ezt 90-re, aztán majd lehet, hogy írok egy debug for ciklust, ami végigfut ezen, és akkor majd megnézzük.
Szóval most az lesz itt a feladatunk, hogy a számok tömbben az i-1. elem az legyen egyenlő i-vel. És azért kell nekünk i-1, mert ugye az indexelés ez nullától kezdődik. Jó, lényegében ennyi. És most állítjuk be a véletlen számgenerálást, hogy működjön is. Elsősorban felvesszük a jelenlegi időt seednek a véletlen számgeneráláshoz. Ennek az az egyetlen egy nagy hátránya, hogy csak másodpercenként lehet vele sorsolni, hogyha egy másodpercen belül többször szeretnénk vele sorsolni, akkor ugyanazokat az eredményeket fogja dobni. No, folytassuk is gyorsan. Tehát eddig megcsináltuk azt, hogy feltöltjük a tömbünket, és most jön az a logika, amivel megoldjuk a számoknak a véletlenszerű kihúzását, illetve a seed beállítást. Szóval elsősorban srand és time 0. Igen, és ezzel beállítjuk a jelenlegi időt a seednek. Aztán felveszünk egy ciklusváltozót ismét. Sign car J lesz ennek a neve. Illetve felvesszük annak a változóját, amiben fogjuk tárolni a véletlen generált számot, ez pedig az unsigned car elem nevet fogja viselni, ami egyelőre szintén 0. És kezdjük is el a for ciklusunkat, hogy for j egyenlő 0, j kisebb, mint 5, ugyanis csak 5 számot fogunk húzni, és itt is plusz j, tehát pre-inkrementálást fogunk használni. És ebben fogunk írni egy másik ciklust, egy hátultesztelős ciklust, egy do while, ugyanis, tehát azért írunk egy do while, mert az első elemet biztosan le kell generálnunk, és lesz benne egy olyan logikai ellenőrzés, ami nem fog tudni teljesülni az első elemnél, de tehát ezért fogjuk megírni do while-ként, mert hogyha while-ként írnánk, akkor nem lenne meg az első elem sem. Szóval ezt is kezdjük el, do és while. Itt a logika az úgy fog kinézni, hogy azt a számot, amit kihúztunk, azt a tömbünkben nullával fogjuk helyettesíteni, és ezt fogjuk ellenőrizni itt a while-ban, ami úgy hangzik, hogy a számok tömbnek az elem tehát az elem sorszámú vagy indexű eleme az egyenlő nullával. És ezt azért így írjuk, mert hogyha egyenlő nullával, akkor ugye generáljon egy új véletlenszerű indexet, és ugye addig folytassa, amíg az az index, azon az indexen nulla az elem értéke, és így lényegében kiküszöböltük azt, hogy ugyanazt a számot kihúzzuk még egyszer. És itt úgy fog kinézni a véletlen szám generálás, hogy elem egyenlő, hát ez viccesen fog kinézni, tehát először is lehívjuk a véletlen számunkat, ami így néz ki, és annak a modulosát, azt hiszem igen, a modulosát azt valahogy beállítjuk, hogy a maximum szám és a legkisebb szám plusz 1, és akkor az egészhez hozzáadunk még egyet, és akkor így generáljuk le innen elfelejtettem a százalékelet, bocsánat, és így megkapjuk a véletlen legenerált számunkat, és itt a while ciklus után, a do while ciklus után megadjuk, hogy el is tároljuk ezt az elemet, szóval a kihúzott számoknak a j-edik elemje, a j-indexű eleme, az legyen a számok tömbből az elem indexű elem. Mert ugye az elem
értékben tároljuk a véletlenszerű értéket, amit kihúztunk, és így az indexből lekérjük annak az elemnek az értékét, és miután ezzel meg vagyunk, beállítjuk a számok elem indexű elemet, hogy az legyen 0, és így fog működni a logikánk. És ezzel lényegében készen is vagyunk, és most már csak ki kell őket iratni. Ez úgy fog kinézni, hogy ugye kell nekünk egy printf, amiben kiírjuk, hogy kihúzott számok, kettős pont szóköz, és azért írunk szóközt, hogy ne folyjon egybe, és ide megint felveszünk egy for ciklust, és lényegében bármelyik ciklusváltozót használhatjuk, vagy az it vagy a jt, én itt fogok használni, mert ugye már előre van deklarálva, és hogyha nyitunk egy for ciklust, akkor abban egyértelműen megadjuk a ciklusnak tehát a kezdőértékét a ciklusváltozónak. Szóval én itt lényegében beírom, hogy i egyenlő 0, és akkor ugyanott vagyunk, és ez i kisebb, mint 6, és plusz i. És ezzel lényegében kiírjuk a számot, itt is printf, és százalékjel d, és egy szóköz, és azért százalékjel d, mert ugye decimal azaz hát egész érték, vagy hát decimal számértéket fogunk kiírni, és itt beadjuk, hogy kihúzott számok, és az i-1. elemet kérjük ki. Nem i-i, hanem i-1. elem, és lényegében kész is vagyunk. Még egy-két kommentet ide elhelyezek, hogy például ez a standard io, standard libraries, tehát a könyvtárak, ugye matematikai műveletek. Szeretem alaposan kommentálni a kódomat, igazság szerint nem is space rakunk, hanem egy tabot. És akkor ez lesz pedig az idő meghívása. Random seednek. És akkor ez meg Win32 esetén Windows header meghívása. És ez meg Win32 esetén corset beállítása Win 1250-re. Igen, azt mondja, hogy ez lesz az a tömb, ami hát ez magától értetődő, ez pedig a számok tárolása 0 vagy 1-től 90-ig. Random seed beállítása. Igen, jó. Lényegében készen is vagyunk, és akkor most meg is mutatom, hogy hogyan szoktam én az ilyen kódokat lekompilolni. Van egy nagyon kis aranyos trükk a Windowsban, hogyha én ide beírom, hogy cmd, akkor ebben a mappában fogja megnyitni a parancsort, és nekem telepítve van a mingv, amiben benne van a gcc, és így a rendszer elérési útvonalhoz hozzá van, tehát a pathhoz hozzá van adva a gcc, és így bárhonnan meg tudom hívni, és lényegében az egész arról fog szólni, hogy gcc lotto.c, és az o, kötőjel o, ami azt jelenti, hogy output, lotto.exe. Kicsit gondolkodik, hoppá! Implicit declaration of function set console input cp. Ja, nem is input, hanem output, bocsánat, ezt javítjuk. Vagy nem input cp, hanem output cp, bocsánat, output cp. És
És akkor most megint megpróbáljuk lefordítani. És ezúttal sikerrel jártunk, és hogyha én most beírom, hogy lottó, akkor a futtatható állományt fogja elindítani, és nem működik rendesen az encoding, és 6 számot húz ki. Semmi gond, javítjuk. Visszalépünk a forráskódunkba. És akkor nézzük meg, hogy mit rontottunk el. Aha, itt ezt egyre átírjuk. És akkor most talán jó lesz. Elvileg jónak kéne lenni. Azt nem tudom, hogy az ékezetes betűket miért nem írja ki rendesen. Nézem. Isdás, Win 32. Pedig elvileg jónak kéne lenni. Lezárt, nem megvan. Hogy jobban nézzen ki. Hát ez furcsa. Mindegy, reméljük a legjobbakat, nem mennyit szeretnénk elmenteni. És akkor most próbáljuk meg lefordítani. És lefordítani. Na most már csak 5 számot húz ki, viszont az encodinggal még mindig probléma van. Szóval ezt nem tudom, hogy hogyan kéne, de lényegében ennyi. Szóval most van egy működőképes lottó számhúzó programunk, ami nem tudom, hogy miért rosszul írja az ékezeteket, mert elvileg jól kéne, mert átállítottam 1250-re, de hát a Windows ez egy csöppet hiszt is. Azonban ez Linuxon valószínűleg teljesen jól működne ez a forráskód, csak ugye át kéne fordítani Linuxos futtatható állományba. Lényegében ennyi. A forráskódot azt mellékelni fogom a videó leírásában. Egy GitHub link lesz valószínűleg, hogyha meg nem, akkor valószínűleg egy pastebin. És így le fogjátok tudni másolni magatoknak a forráskódot, és úgy kedvetekre tudjátok majd módosítani. Ilyen videók nem tudom, hogy lesznek-e még vagy sem, majd amúgy is kiderül. És hát lényegében akkor köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek, és hát sziasztok!